Köszönöm a rongyapjú kultistáimnak. Mephisztoszt, a kezdetleges őskonoszi helyzettal. Szárnyaimból szakadt fel az első csont roppanás, Káinnak füsttel feleseltem, s a bábeli koppanást is előre megneszeltem, mert tornyához küldtem tervet, és sosem mondtam ítéletet, nem érdekeltek. Az én szomtól buzdult hedéné pásztor bikája, s az ihletett egy németet meg négy tragédiáról, egy professzorral proteszteltem át pár világkorszakot, madács megsajnáltatott, de Milton Szarvig koptatott, és én kevertem vörös abszintot, mit iszva Bulgakov keresetestem, hogy festett mestere hol a pokolban lakott. Én vagyok a hús íze egy vegán vigét szájban, és én vagyok a birtok vágy, ha szerelmet találtam. Az én igémet könyvet éget, szikrán szállok szájtól szájig, és nem fest pentagrammát, mégis nekem rímel szájid. A káosz szelleme volnék, itt motorból emeltél, a mordorod és undorod vagyok, hogy elhitt, hogy te nyertél. Hát ti nem értitek, hogy mesterségemben rút, lám és lám ez isteni világban minden a hazug. Félt munkátok már a műszabályni imberálhat, s én engedem el pórázot, ha újra lennél állat. Maradunk mindig mozgásban, nincs semmi ingyen, hogy Brandauer vagy Tom Bates, milyen arccal jöjjek, kincsem tud. Nincs bűn, nincs bocsánat, igazából nincs semmi sem, csak ember és az ördöge vitatkoznak a semmiken. Kapitálkölcsön hatásban, minden morális szinten, Al Pacino arca, az ördög magyar hangja. Innen nem tágítok fejből, csak bizniszelünk pestien, nézd, ember és az ördöge vitatkoznak a semmiken. És nem jutnak semmire, mert emberileg bátran akarsz mindig többet. Nem is tudom, mit láttam bennetek. Játszótársakat, vagy felvevendő terheket? Felszarvazva néz a marha, míg gyűjtöm a lelkeket. Távolba űzi gerjedelme valom, de félig tudatos segész magamra emlékeztet. Csak ő indudatos. Sok doktor ösztöntamból mennyit ér a happy endetek? Uralnál világokat, vagy teremtenél rendeket? Istállókat építesz, hol halott lovak laknak? Vagy nyitját lelnéd magányodnak, ez ördög lakatnak? Meddig mész el, ember? Én csak kérdezek és hagylak. Töltök neked tárat, de te feszülsz ravasznak. A köncsep és a szempíra, hogy baszol vagy megbasznak, és kevertem vérmaltet, de a te kezeid falasztak, a dalai láma és a táncdalaim járta. Te és én szeretjük egymást, nézlek rá, mint én atyámra. Repesfe vágytál állt engem. Hallani a hangomat, hát figyeld, görs mosolyszabdat, oly ismerős arcomat, lehettem bajor karcolat, vagy felvágott nyelvű apád, lopott kabát, mire ráhazudtad, hogy talált, hogy ismerhetnél meg, ha nem láttál még magadban, te érte más kerestél idéző varázs szabadban. Ti nem vagytok fölöttem, de semmi sincsen alattam. Én vagyok önhítséged önmagadban. És ebben a hitben a történelmet író karmus kéz, lenéző írókés, a kerészki ördög ének néz, kihalt népek fia vagyok, az első és az egyetlen, még te puszta porszemcsendes elfújásra rendeltem. Így maradsz mozgásban, mindig és minden hitben, hiszed Isten kiment, mint a fa... mint a Faustot, de kincsem a legvégén, nincs aranykapu, s te sem leszed itt nekem, kivel osztozkodhatnék el így ördögi lelkemen. Így maradok mozgásban, századokban, hitben. Minden mindegy, higgyed, hogy intelneidben ott van írva, végül győzök, és te is győzhetsz velem, de ha tedész az új Mephisto, majd mi történik velem? Ha tedész az új Mephisto, majd mi történik velem?